Azt mondja róla, hogy egyszerre idealista és realista, egyszerre használja a költészet és az üzletember nyelvét, a szükséglet és a funkció fogalmai vagy terminusaiban fogalmaz, képes arra, hogy elemezze a problémáit, fantáziája viszont véghetetlen, korlátlan. Ezt szeretném mondani, hogy amikor én elmélet és praxis együttességről beszélek, ez a probléma elemzésének a képessége és a fantáziának a szárnyalása, ez együtt szerepel Morley nagy leírásában. Itt lehet látni, hogy miért tekinti Körét és másokat közvetlen előzményének Rand. Azt mondja, hogy gyakorlatilag a festészetben lezajló változások teszik lehetővé, hogy létrejöjjön az a fajta grafikus dizájn, amely leszakad a kereskedelmi művészetről, emlékszem például még arra, hogy azt mondta, hogy kereskedelmi, és lesz belőle graphic design, ezt a 20-as években kezdik használni ezt a kifejezést, és egy nagyon fontos dolgot mondanék azok, akik itt a magyar fordítással szakmai okokból bíbelődnek, a design, graphic design terminus megjelenése az összekapcsolódik a leválasztásáról, a planningről, a tervezésről. Tehát az újság tervezése és a grafikus design az kettő különböző dolog. És a Rand ebben az idézetben azt állítja, hogy a festészeti absztrakció teszi lehetővé, hogy létrejön az önálló művészetként tekintett grafikus dizájn. Ugye ebben a szövegben is eléggé nagyon rossz vagyok akusztikus angolból, és eléggé furcsán hallatszott a szövegből, de itt is mondta, hogy ez is művészet, ez is a művészetnek egyik fajtája. Nem festészet, nem tánc, hanem grafikus dizájn, de ilyen művészet. A művészetként való önállósodása a grafikus dizájnnak, vagy ennek a kifejezésnek, ennek a feltétele a kultúrában, a modernizmusnak a megjelenése. És lehet látni, hogy mikre hivatkozik Rand, amit egyébként a munkája alapján lehet tudni. Itt egyenesen az orosz konstruktivizmusnak a példáját emlegeti, és lehet látni, hogy miben kapcsolódik össze a forradalmi orosz avantgárd és a biznisz kiszolgáló, ám de önálló. Ott szerepel a jó dizájn tömegfogyasztásra. A Shklovsky nevű orosz kommunista teoretikus nagy hatással van Randra, és a két szféra, ne adjunk vízgombokat a proletároknak, ha aranyat is adhatunk neki, ez a Shklovskytól származó mondat. És a good design, a tömegfogyasztásra való jó dizájnnak együttesen. Magyarán van egy plauzibilis, konzekvens, logikus, amerikai olvasata az európai modernizmusnak. Tehát magyarán nem egyszerűen egy csoda, hanem végigkövethető a rendelkezés. Rand legegyszerűbben, és egyet is adtam neki, bár erre nem lesz mód elemzésre, az IBM mindenki által jól ismert dizájnjai. Vannak az előzmények, ugye ez egy nagyon komplex történet, mert ez egyben nem csak grafikus, hanem az egész vállalati, azt mondta nekem Ernei tanárról, hogy ez vállalati arculat tervezésnek, hogy hogyan nevezik. Minden esetre ilyen vállalati identitás, vállalati önkép, vagy sugar önképnek a létreadásáról van szó. A bonyolult történet az minimum itt kezdődik, ez volt az első cégneve, tessék nézni az évszámot és a logót.
Azután a cég neve változott, tehát ilyen számoló pénztárgépeket csináltak, és megváltozott, ugye itt a C-es és C betűk egymásba építéséről van szó, ilyen erős zsúfolt képről van szó. Újabb lépés, itt megjelenik az összefoglalás, és itt is már a betűkkel való játékról van szó. Ez a bűnbeesés előtti állapot. Ez az, amikor a rendet megtalálják az ekkor a nemzetközi üzleti gépek gyártásával foglalkozó vállalat megtalálja Paul Randel. Paul Randel lesz az, aki lebeszéli a céget arról, hogy a nevét használja, és maradjon IBM. Tehát, hogy olyan, mint a Fidesz, hogy most már ne legyen Fiatal Demokraták Szövetsége, itt az IBM lett, elfogadják. Nagyon érdekes azonban az eredeti logó, tehát az, amit levált a Paul Rand, az eredeti logó az egy klasszikus globalizációs logó. Nagyon sok ilyet találunk a 30-as, 40-es években megjelenő nagy nemzetközi vállalatok, nagy nemzetközi szervezetek, ahol a globusnak az imitációja mindenféle tipográfiai eszközökkel, de egyik legszélesebb közhelyet róla szó, én most már 5 éven keresztül néztem a TASZ székházának az elejét, ott ugyanez van, csak nem ilyen betűk vannak rajta. Tehát ez volt az a pillanat, amikor a rendet elhívták, hogy segítsen megoldani, tehát nem egyszerű logókészítés volt, ez volt az első verziója. Ott van, hogy meddig ér ez a verzió, az ID. A forma probléma ezen is már jól látható, nevezetesen a rendnek a forma problémája, hogy egyre növekszenek a betűk, tehát a méretük, és akkor a végén ilyen nyitott és nem lezárható együttest alkotnak. Ezt kell a betűknek a párhuzamos részébe tagolnia. Azután részben betűtípust váltanak, majd megjelenik az egyik csíkos változat, ez a 8 sávos, tehát az, amikor belekerül, és aztán itt lehet látni a különféléket, 67-ben már ott van a 13 sávos is, ránézésre az I betűnél 2 vonal van-e, vagy 3 vonal, vízszintes vonal van az I betűn, onnan lehet eldönteni, hogy melyikről van szó. Itt egy világos összefoglalása van ennek a rendtípusú logónak, amely aztán nagyon sokféle életet él.